ahogy az emberek álmodnak, elalváskor, elalvás után, fölébredés előtt képeket hoznak magukkal. És a festő az, aki nappal is tud álmodni, képeket alkotni. A képek vezetik, a képek irányítják az embereket. A kép az nem fogalmiság, a kép az nem csak gondolat, hanem érzékletes gondolat. Tehát kicsi gyerekek is felfogják a képek tartalmát, de nem fogalmilag. És ez a kép, mint bölcs látvány, vezetni tudja az embereket. Nagy erővel viszi a jó, az igaz és a szép felé. Az ábrázolás szinonimája a képnek. Én legalábbis így gondolok rá. Ugye ábrázata van, képe van, figura, alak, ezek hasonló szavak. Az absztrakt festészet mellőzi az ábrázolást, csak a színek és formák maradnak, és hát egyszerűen mondva morál nélküli, amorális lesz. Nem lehet tudni, hogy milyen dimenzióban vannak ezek a színek, milyen léptékűek a formák, csak kavarognak, úsznak egy légüres térben, vagy a kozmoszban. Abban a pillanatban, amikor egy kacsa ott van, vagy egy hegy, vagy egy ember, rögtön tudjuk, hogy mire vonatkoznak a színek erői, vagy a formák, hogy mire vonatkoznak. Ebben a pillanatban a földre ér a festészet, komollyá válik, és morális tartalmakat kezd hordozni a kép az ábrázolás által. Olyan helyre kell képeket teremteni, olyan helyen, olyan viszonyok felé, ahol képtelenség van. De az ember fölötti lények felé, az angyalvilág felé. Régen ez egészen természetes volt a festészetben, hogy isteneket is ábrázoltak, vagy esetleg ember alatti lényeket. Vagy az emberi viszonyokban milyen erők, milyen lények hatnak, azokat ábrázolni kell. Tehát egy védelmet, nem csak irányítást ad az embereknek a kép, az ábrázolás, hanem védelmet is nyújt a számukra. Az ábrázolással kapcsolatban felvetődik a hűség kérdése, hogy valamit ábrázol az ember, és akkor hű ahhoz, hogy pontosan ábrázolja. Én festészetemben az irányadó elv, a fő irányt az képviseli, hogy ne a natúrához, ne a naturalizmushoz, a materiálisan legyek hű, hanem a szellemhez, a saját szellemi élményeimhez. Másik fontos pillér a festészetemben, ami egyre nagyobb szerepet kap, maga a természet. És ugye a természet, ha azt meghallja valaki, igen, az valami pozitív dolog, igen, kimegyünk a természetbe, természet az ősanya, stb. De nem igazán ez, amit lehet használni a festészetben, hogy nálam legalábbis nem ez a központi jelentőségű, hanem apró dolgok, ahogy a fények átszűrődnek a lombok között, ahogy az alkonyi fény a felhőket aranyszegéllyel vonja körbe, belül sötét lila mondjuk egy felhő. Ezt szeretném magasra emelni, emberi, szellemi moralitásba emelni. Ezt nagyon fontosnak tartom, hogy a Föld új összeköttetést találjon az éggel. De nem csak így azt, amit látunk a természetben, azt lemásolni, hanem ahol az ember ma jár a tudati szintjén, amikkel találkozik, azokat az erőket nevükön nevezni és megmutatni a képüket. Erre van szükség. Sok angyalképet festek, angyalos képet. De nem igazán, ez csak az álneve, hogy angyal. Valójában az embernek egy magasabb
minőségét, tisztább, szellemi, magasabb minőségét szeretném ezzel ábrázolni, bemutatni. A, nem egy ilyen jó fiú, jó kislány, egy ilyen élettelen jóság ez, hanem amit mindenki érezhet magában, hogy a boldogságtól repülne. Kisebb gyerekek még álmodják, talán felnőttek is néha, hogy repülnek, hogy szabadabbak. Ezt a szabadabb minőséget szeretném megmutatni a szárnyakkal. Hogy az ábrázolás mellett kitartok a végsőkig.